Szóval szép jó napot kívánok, én még mindig Ervin vagyok, és most hamar gyorsan folytatjuk a Witchert, mert már még nem tudom mennyi van hát, de szerintem még bőven a játék fele, úgyhogy haladnunk kell vele. Ez még rimmelt is, jaj de jó, jaj de jó. Úgyhogy én azt mondom, hogy indítsuk is el, aztán meglátjuk, hova megyünk a történetbe. Kellemes lágy reggeli, korán reggeli zenével karöltve. Majd egy kávét közbe csinálni fogok magamnak, meg nektek is természetesen, hogy jól induljon a reggel. Már egyet itt, de hát, na érted, azért egy az nem túl sok. Na, ezeket át is ugorjuk, hiszen láttuk már sokszor. Folytassuk is a játékot. Wounded and tired, Ciri collapsed in a swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velem self-appointed. Nagyjából itt látjátok a sztori összefoglalót egyébként. Most nem olvasom fel. Hagyok időt, hogy mindenki elolvassa, mert rájöttem, hogy hangos felolvasást tartok a streamben, ami szerintem teljesen felesleges, hiszen tudtok ti is olvasni. Hú, egy kicsit hangos a játék. Legalábbis nekem, nektek nem. Na, jó napot kívánok! Megyünk hajózni? Mekkora hajón vagyunk? Titanic. Mit köpködsz te? Ja, itt van ez a homok király, én csak úgy hívom. Á, nem. Rosszul látod. Egy pillanat, srácok. Már hívnak. Hello? Very well. Find Philippa Eilhart. That's my wish. Az szép. I ordered her eyes gouged Ja, az out, lehet, hogy ki van fogyva. but apparently her blindness troubles her not. My hunters have detected Lady Eilhart hiding east of Oxenfurt. They have further established that she has magically sealed the entrance to her shelter. Entering it will be difficult. Na, leteszlek, jó manokám. Na. I believe you might succeed in doing so. Bring her to me, alive. Elnézést kérek, itt vagyok. Szóval, kit kell elhoznom? Szavasz Rainbow, jó reggelt. Most lemaradtam, de valamit el kell hoznom, de hát nyilván el kell elhozni. Don't take too long. We wouldn't want Philippa to escape again. Te nem dolgozol, jön majd 10-re mész. Jó van, You uram. may go. Na, nézzük meg a küldetéseket. Játék az élet. Ezt kell csinálnunk. Ezt majd csináljuk. Igen. 9:30-ra? 8:49. Akkor lassan indulandusz. Uram. Mi van? Ja, hát azokat add vissza. It's a matter of the hand, not the steel it's holding. Ennyi. Hát erre megyünk. Fuck. In a hurry. You. Stay out of my way. Azok. Azt hittem, azok harcosok. Egyedül leszek ma a konyhán, úgy néz ki. Ha nem izgulsz. Jó van, kösz Rainbow, hát kitartás, jó melót. Meg ilyenek. Gondolj rám. Sokat. Én is gondolok rád. Az ilyen messzi kell mennél? Jó. Gyorsan megyünk így. Hol van a nőci? Fent van. Avagy lent van. Várjál, itt csak felfelé vezet az út. Mindig csak felfelé vezet az út. Itt. A szobára megyünk.
Think I know how to free Dandelion. Got a plan, but we need Dudu. Dudut kell megtalálnunk, This plan. aki ugye egy alakváltó, és egy ilyen kis gnóm, vagy mi az Isten. Order Dandelion moved to Oxenfurt. We can grab him on the way. De hol lehet Dudu? Nem láttátok Dudut? Brilliant. But how do you aim to find Dudu? You're his friend. Any idea where he might be hiding? With the Doppler, the question's never where, but as whom. In the past, facing trouble, he'd disappear, then reappear on the morrow with someone else. But this time... Jó lenne, ha én is tudnék alakváltó lenni. Ti kinek az alakjából lennétek? We need to convince Dudu to reveal himself. Any friends we could leave a message with, someone he trusts. Dandelion. Irina Renard's troupe, that's all really. Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troupe, on stage or in the crowd. So he liked going to the mummings. Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened. He certainly could have counted on the Foxen's help. So if these mummers are ready to help, We need only mention Dudu. Irina and company are deeply indebted to him. maybe we could use a play. You know, work a message to Dudu into something. Lure him out of hiding that way. Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice. Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart? So what do you suggest? We must write an entire new play. Írunk egy teljesen új darabot. Something grand. Something Szóval that will grab színjátszás Dudu's lesz. attention. So most importantly, it must have a Jó van, jó van. Hát abban is jók It vagyunk, must be ha the úgy talk van. of the town. If you wish, we can start on it right away. All right. Guess we can start writing the play. Any ideas for Nyomjuk. the plot? Actually, I was hoping. The key is to convince Dudu that he can rely on you, and that we wish to free Dandelion. The message must be clear, though naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure. Nem értem. Többé-kevésbé. More or less. That'll do. Now to find the proper És expressive hogy igen, form for olyan our megfelelő content. kifejezés A formát. gripping, contemporary story, that would be best. Perhaps about the condottieri of Povis. I know. Lorenzo Molla. A tale of a handsome but ruthless... Jó, hogy a csajnak van kreativitása, mert úgy látom Geraltnak nem túl sok. And can only count on the help of his friend, who's a witcher, who in turn is prepared to do anything to save his daughter. No, better, his beloved. What do you think? Csaj az nagyon belejött a dolgokba. Jó van, menjen. Sounds great. Menjen. Really think so? Lorenzo Molla. Yeah. Or perhaps not. Wait, I've got it! We shall stage a story of the urchin of Erlen. Kicsodát? Secret lovers, their betrothal, a curse, a cruel queen, bells sounding midnight. But At which point he reveals his face. He's a monster, there to steal Princess Puff. A csaj már egy They kicsit want him túl kombózza dead. That szerintem. instant, a witcher steps in. And everything ends splendidly. So it's settled, yeah? You wish to say something? we need a good title. Venture to say that's more important than the story itself. I've some ideas. Perhaps you can choose. Gonna consider my opinion this time? Of course. We're partners in this. I'm just in charge. Na, Of jöjjenek az two really ötletek. good ones. The Doppler's salvation and a changeling rescued or the Witcher's triumph. Which do you prefer? A váltány megváltása. Megmentett cseregyerek, avagy a Witcher diadala. Rövid címke. Let's go with the Doppler's salvation. It's shorter. Ennyi. Egyetértünk Geráltal. A rövid cím a nyerő. No Dopplers in that story. Just a princess and a cursed urchin. Nothing simpler. We need merely swap the Doppler in for the urchin. The message, that's what's important. A Witcher arrives and saves the Doppler. Got it? All right. So it's a comedy. I was thinking more along dramatic lines. But if you prefer something lighter... Listen, merely decide and I'll get to work. Komédia legyen. Think comedy's the safer option. Very well. I must get to work. While you must pick a corner. Sit down, read silently, or just think. All right? Szia Bazsi, jó You reggelt! don't need help with the writing. Ja, ilyen korán. Hát ma igen. Nagyon vártam már, hogy játszak, úgyhogy korán keltem. Did Itcher?
Just keep quiet. És te hogy ilyen korán vagy? Korai vagy. Ó, bealudtunk egy kicsit. Done. I could make a small masterpiece of this had I a bit more time, but Ja, te is várod? The hidden message to Dudu. What did you weave in? hidden message. You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn. Egyébként tehát amúgy ritka az a dolog, amire én felkelek korán, de a streamelés az. Fine. Jó melót neked, kitartás. So how do you see this working? I don't know. I was counting on recognizing him by his scar. Or just improvising? Shall we worry about that later? First you must take the script to Madame Irina. Sure No. you know where to find her? The troupe performs in the butcher's yard off the main square. Join us later. See ya. Oké, akkor most el kell vinnünk valami iratot valakinek. I feel faint. Tegnap vissza is néztem az esti streamet. Igen? A Youtube-on is fent van ma reggeltől. Meg kell csinálnunk a cuccainkat, majd közben el ne felejtsük, mert szarcuccokkal, hát szarharcol, mondjuk úgy. De útközben lesz valami kovács, vagy valami. Valahol csak van egy közelben. Egészségedre. Hát nincs. Ó, jegyet kell venni. This where Madame Irina's troupe performs. Yeah, but you can only enter with a ticket. There's no performance now. Mamas are just rehearsing. Process is interesting to observe, though. So, want a ticket? Hát kéne. No performance. Said so yourself. You can still get a ticket. What'll it be? Need a ticket? Ja, 50. Persze, annyira lesz. Yeah, one. Here. Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mamas in rehearsal. Ha, de jó. Szóval így gyakorolnak. Reklám? Ja, köszi. Na, azt hiszem vele kell beszélnünk. Ja. Madame Irina. Majd még csinálok ilyeneket. Geralt of Rivia. Dandelions told us so much about you. Is he Hú, de with you? fáj az ujjam. No, but I hope to bring him back soon. Here to talk about A sok Dudu. volt a kontrollerezés, vagy nem tudom. Let's speak in my quarters at the back of the theatre. We'll be undisturbed there. Na, beszélni akar velünk a szálláson. Nagyon How jó. can I help? We've not seen Dandelion or Dudu recently. Igen, hát Dudut keressük. I want to stage a play, something that'll really draw the crowds. I see. And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here. So it Hogy must be tudja a an entirely gondolatainkat? new Ez play? mindent And tud ez a nőci. who will write it? Priscilla, actually. She's done writing it. Tells the story of a witcher who rescues a Doppler from certain death. Sounds interesting. I'll gladly have a glance. But first we must think about getting the word out. Egyébként meddig dolgozol, Organizing Bali? some protection. Ushers. Would you mind tending to these matters? How can I help you spread the word about the premiere? Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the puffins. A lundákkal kell Who are the beszélni. Puffins? Street artists. Utcazenészek. Get them to announce the premiere, and even the mussels on the harbour piling will hear about it. Where'll I find them? They did occupy some rooms in the bits in a townhouse, but I can't be sure they're still there. I've not seen them in the streets lately. They may very well have hung up their body hose. See if I can find them, and if they'll work for us. Beszélek velük. Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary? Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult. Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing? Axes, Just a- butcher's knives and 2 évad bricks. eddig, de a Netflix berendelte a Alright. kövédet. Know anyone Jaj, about köszi, Rhea? azt hiszem erre nem válaszolt senki se. Try the dogs, perhaps. Vagy lehet nem You're bound to figyeltem. find some men willing to do any work for a few crowns. Ja, le fogom tölteni amúgy. Bocsánat. Nem. Fel fogok menni Netflixre és meg fogom nézni, semmiféle letöltésről nincs itt szó, és meg se hallotta senki. Szóval, ja, szerintem meg fogom nézni.
Mondjuk jó lenne az ajtón közlekedni. De először a játék. Egyébként még azon gondolkodtam, érdemes lehet-e a Witcher 1-jel meg a Witcher 2-vel játszani, mert ugye ezek is vannak játékban, ha jól tudom. Ide is fogad fel játszolókat a darabokhoz. Jó. Nem tudom, nem, ja, az a baj, hogy semmi tapasztalatom nincs a Witcherrel kapcsolatban, csak ez az, amit most játszunk. Nem tudom, hogy azok is ennyire jók-e. Vagy azok már nagyon régiek, kevésbé ilyen jók, aha. Majd nézek róluk videót, aztán ha elcsábít esetleg. Annyira jól néz ki a város amúgy, még így is amúgy sajnos egy kicsit lebutított grafikával megyek, tehát közel sem full grafika. Mi van itt? Bunyó van? Kivel kell beszélni? Bunyóban jó vagyok. Na várjál már, nézd. Good fight. Some nice footwork there. Challenging me, or is it hell you want to face? A Witcher versus the beast of Metina. Killer instinct versus primal rage. I'd like to hire you to help out. We're staging a play. Need us to kick some ass on stage. Actually want you to usher. Keep the peace. Make sure no one's ass gets kicked. On Tényleg? stage or off. Na, ezt majd megnézem. Got the wrong men. Köszi, Ass köszi, Bagi. kicking's what we do. De én biztos nem fizetek. How about a wager? If I beat Hal, you'll come work for me, gratis. See, Al's no fan of mummies. Failed romance. Spare him with these guys. You'll need something special to convince him. Here's an idea. Take us both on. Egyszerre a kettőt. Fight at a century. A witch. Több ilyen verekedős pont van a városban. Az igen. What if I lose? Oh, you'll lose. But we'll still do your little job. You'll just pay us double. Hát, dehogy fizetek. Hát akkor bunyózzunk. Ha neki ez kell. Lose, and it stays with us. Csapjuk neki. Ez kizárt, hogy veszítsünk. Most miért kell? Előbb kövök ki a pénzt, veszt, és akkor nálam. Jó. Double the wages, as promised. But if I win, I get it back. Now, finish him! Got something special lined up. Tudok menteni? Ugye nem, gondolom nem. Ja, bassza meg. Bassza meg. Hopp, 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 hopp. Na, hát nyomtam az elhajolást. Na! Az anyádat, te gyökér. Már csak egy van. Dir, pá, itt pofon. Hát, ezek piskolták voltak. Well, well. Ain't often you get such a lovely thrashing, eh, Al? Man's speechless. But I can see it on his mug. Bugger likes it. Na kérem vissza a Time we pénzem. got some rest. We'll guard whatever you want. For free, eh, Al? Szegény nincsen túl jól. Have it, pal. And don't fret. We'll get there before any of the dancing starts. Oké. Választható toboló zsonglőröket.
Jó, toborozzunk zsonglőröket. Na mit mondtál, hogy mivel tudok össze... Mivel? Azt mondtad, hogy bal alsó ravasszal. A bal alsó ravasszal nálam a vicserkedést. Vagy mire gondolsz? Miért rugott? Nem tudom. Ja, hogy úgy érted, ja, tehát felszerelés, ezt megnézzük, és akkor... Ja, nagyon jó, köszi. Jó van. Na, akkor hova kell mennünk? Ide. Már még mindig ezt a dudut keressük már jó régóta. Ezek amúgy mindenhol ott vannak. Szerencsére csirák. Bankot megtaláltad? Nem, azt még nem. Végül nem. Ja, ezt a kardot csinálta nekünk az a... Volt az a küldetés sorozat azzal a kováccsal. Na, ezt ő csinálta nekünk. Looking for the puffins. Have I found them? We've no coin. Leave us be. Nézd meg, milyen kis kobolt füle van. Boltosként jelölje a bankot is. Nem is tudom már, miért kellett oda mennünk? Don't want any coin from you. In fact, I'm willing to pay you, provided you agree to get the word out about Madame Irina's new play. Oh, afraid that's impossible. Ever since we premiered our fateful ballad about holy Hemelfart, who his faith ignores, gorges... Ja, itt már megint valakiket szét kell kapni. Fatso's gang has been harassing us incessantly. Ja, igen. A cuccainkat beváltani. Ja. Majd meglessük. Bár most azt hiszem van pénzünk. They don't let us perform. Chase away spectators, destroy our instruments. Lately they've taken to lurking. Na, itt valakit el kell intéznünk. Ezt már most tudom. Köpcöst el kell intéznünk. Say I get Fatso and his boys to leave you alone. Will you publicize Irina's play then? Of course. Itt ingyen senki nem csinál semmit ebben a játékban, mondjuk amúgy se, az életben se. I'm not a great talker anyway. Na ja, akkor menjünk. Hol vagytok? Hál' Istennek nincsenek messze. Ezek azok? So you're the ones. Oi, Fatso, look what we got here. Is it just me, or you got cat eyes? Right, he does. Stray cat must have fucked his mum. Now, what you doing in the city of eternal fire, cat shit? Leave the puffins alone. Worms that insulted hierarch Hemelfart, called him an whoremonger. I'd sooner snuff out the holy flame itself. Tell them fucking poets to come down here. Shove their fruits up their blaspheming assholes. Yeah, to play a different tune then, every time they fought. Dehogy fizetek. Get out of here. Now. What? Fuck yeah. Witchereket tölt? Mi van? Ennyi? Ennyi volt? Gyerekek, azért egy kicsit keményebb ellenállásra számítottam. You really showed them. 1-2 over the back, then pow right in the noggin.
I'll finally be able to leave my home without hiding beneath a hood. Thank you very much. Come on, it was nothing. Oh, it was something, all right. I don't dare think we've forgotten our promise. We'll strip our voices ragged praising Arena's Na, new most ti play. segítsetek nekem. How much will I owe you? Not a copper. Helped us out. See no reason why we shouldn't help you. Get half of town to come to the play. Wait and see. Some quick preparations and we'll be out in the streets. Till the next. Jó, ez gyors. Ez gyors volt, ezt szeretem. Most azért futok át a városon, hát ha közben szembe jön velem egy kovács. Ott is van küldi, de nem érdekes. Did you see those poor wretches who fled velem? Lehet nem erre kellett volna jönni. De erre kell. Várjál, itt is. Ja, itt, aha, Leave me be or I shall call my husband. Hol van az a vállalat? Is it in case the first one will Just look at this. Nem erre kell jönni, hello. Itt van-e? Ah, there you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's one matter resolved. Wanted to talk about the text itself. It's not at all badly written. In fact, I quite like it. I was willing to relax myself. Ne felejtsetek el szólni, hogy 10:30-kor lejjebb halkítsam a fülesemet, mert GLSS jön és meg kéne hallani. Majd megpróbálok figyelni. Who's playing the Witcher? An amateur. It'll be my first time working with him, but I'm confident he'll pull it off. Newcomer to the troupe? In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. Jó van, játsszuk el. It's a good idea. Doubt I'll get a standing ovation, but Dudu will see me. That's the key. But you will make an effort, won't you? Learn your lines, at least. I'll give it a shot, of course. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful. Yet, I do have more stage experience. Ő már a barátunk. Játsza ő. No offense, but most people... Assign greater importance to appearance than to talent. I understand. I shall let her Ennyi. know. I'm certain she'll be wonderful. So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. Abelard Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique, but he doesn't exactly captivate the crowds. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him, but sadly I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. Hát, csináljuk a Let's go with biztossal. Abelard. I'll take a reliable artisan over an unpredictable artist any day. Rightly so. The project is risky enough without our casting Maxim. All right, got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into a Hogyne, career hogyne. as a Azt csinálom egész idáig. Egy komédiás vagyok. Már is Can kezdhetünk. start now. Looked over the script out of curiosity. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Zoltan. Na, megjött a barátunk. Prissy told me you ought to putting on a play with you playing the lead. I'm not the lead. Na, most ide jött kiröhögni. Well, I'd sooner shave my beard than miss that. Ha! Tell me, Witcher, you going to wear hose and a codpiece? Come, Geralt. You must focus your mind before Nagy you go on arc ez az stage. Zoltán. Good luck.
Júj! Ladies and Ja, azt hittem mi gentlemen, vagyunk ezek. most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. Welcome. We have for you an exquisite comedy. Its title, The Doppler's Salvation. The players, Witcher Geralt as himself, Katarina as the queen, Leo Ribe as the humble servant, appearing as the prince, a veteran of the Novigrad stage, Abelard Ritza. And as the princess, the lovely Trabari. Na nézzük, erre kíváncsi leszek. Mit adunk elő? Juhi! Juhi! Kell vajon nekem valamit interaktívan csinálnom? Első fejezet. Jézusom, hány fejezet lesz? Majesty, the monster slayer awaits. Your summons he's answered and stands at the gates. Show him in. I must speak to the man. But first, some wine to steady my Az nekem is kéne. Witcher, your task is a matter most tender. A monster shall show at tonight's feastly splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows. Your reward you'll receive on Legalább nekem nem kellett átöltöznöm. Uha. I kill monsters. Itt fogalmam sincs, mit kell válaszolni, ez normális. And no man is my measure. He's swallowed the bait, this fool of a witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. The monster revealed, the witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love. Dönarra viszi a cselekményt, jaj. Azt hittem, meg kellett volna néznem előtte az izét. Tényleg a szöveget. De akkor nem, nincs ilyenről szó. Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. Perhaps midst the guests he hides, in fear. My dear, long have we hid our love's tender fires. Months we've restrained our loins' hot desires. Tonight shall it end, be my wife, that's my plea. That having said, I'll get down on my knee. Oh, darling, I will! Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Treason, 'tis not wine, but a brew spiked with silver. My bowels contract, a foul beast to deliver. Az igen. Hark, hark, 'tis no prince, but a Doppler imposter. Hoppá, hoppá. Az alakváltó. If the maid loves him, it seems we've lost her. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. Stop, beast or man! 'Tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes. But a lack of morals, and a surfeit of cakes.
Witcher, 'tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. 'Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. No monster is he whose shape can shift. The Witcher is just a true Doppler's friend. Igen, tehát akartam mondani, hogy az előző kamera beállításon a fél képet eltakarta, tehát telément a szemem csöcsökkel, szóval durva. Egyébként ez a játék már párszor megmutatta ezt a tulajdonságát. Hey, you're the princess's command. Come up here. Come on then, governor. Up you go. On stage. Toss the traitor scum in the dungeon! Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. Doppler and Princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Dopplers to the stake! Burn them all! Give it a rest, mate. Can't you see it's all in fun? It's a comedy. A ghoul could play the prince. Lighten up, for God's sake. Lehet, hogy ő a Dudu. Azért lázadozik. Vagy nem tudom. Vagy a macska az. Biztos, hogy a macska. Most már rájöttem. Mert az a macska az elején is ott volt. 500 tapasztalati pont. Wow. Ott van a Dudu. Akkor nem a macska volt? Vagy nem tudom. So, you know everything? Have you seen Siri? Ja, nem, a faszi volt. Ja, igen, jó, leesett. Okay. 1000 éve nem rögtön milyen jól. Zoltán, rohagy meg. How do you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the temple guard all at the same time? It's not as if we planned it. I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me, entreated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they turned to vapor. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but... Slow down, Marmalade. Geralt, when did you last see Cyrilla? Been a while, hasn't it? A while, yeah. For me, likewise. Must be a fool by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. Geralt? Na lássuk. Transform. Change into her. Még úgyse láttam ilyen átalakulást. Ennyi? I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. Is that enough? Yeah. Plenty. Bad idea. Yeah. Angry with me, are you, Geralt? No. Ja, a szemén lehet látni. I feel relieved. And Dandelion? Were you able to find him? Witch hunters nabbed him, but there's good news too. Igen, nem van a izében. Ja, igen. Ki kell szabadítanunk, mert nem van a bőribe. What could I do? Take on Menga's appearance, then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenfurt. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by.
Wait, not so fast. How am I to be Menga? And I've no notion where Dandelion's being held. Listen, you'll manage. Everybody believes Menga's missing. You can make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. So, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. I'm off to assemble my crew. And we'll be waiting for you, Geralt. Yeah, see you in the ravine. Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menga, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep up appearances? No. Once it's over, we expect to see you at the Rosemary in Time, where we'll all meet. To get pissed like wild bugs. So, Az igen. settled? Tetszik az ötlet, tetszik. Főleg a vége. Not bad. Not bad at all for your first time out. Just a few minor trip-ups. The performance in general, what did you think? I doubt the audience understood it all, but that's to be expected. I'm just pleased the Puffins got the word out. That was quite the crowd. You were right to cast Abelard as the prince. It's likely Maxim would have shown up drunk as a fish or forgotten about the premiere altogether. Here you are. Your fee. I must admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. Minimum expression means maximum effect. Thanks for the coin. Take Na, care még now. pénzt is kaptunk, nagyon jó. Na, menjünk Zoltánért. Viszont... Nincs a közelbe egy kovács. Jó napot, kovácsot szeretnék. Mondjuk téged. Merre kell mennünk amúgy alapjáraton? Oda ki a francba. Jó, akkor elmegyünk egy kovácshoz először is. Várjál, merre kell menni? Elfelejtettem, erre ugye ki, itt vissza. Hey! Jaj. És mi van? Hova megyek? Ne a küldi felé menj te. No bread, no coin. They will never let your kind in, no, Grandpapa. We can go at it here, or at my place. How are you, honey? In short, Babánatban van. hard times we live in. Professor Flores is Novigrad's most famous model, but there's also triple posts. The roast Nem. and the street. Van valahol. Azt szerettem volna, igen. Greetings, Ibeer. What do you have on offer? No, meg el is tudjuk neki adni ezt a sok szart, ami nálunk van. Tehát a eladás így, eladjuk, eladás. Nem kell. Nem kell, ezek se kellenek, szart se érnek, jó. Jó. Oké. Mik vannak itt amúgy? Ezek mindegyik gagyi. Ezüst kard van, de hát ez majd csak 12-es brilliáns ezüst kard. Ja, ehhez gyűjtöttük az ezüst. De van ezüstünk egyébként. Nem lehet belőle csinálni. Azt majd megnézem. Na mindegy. Ugye van ezüstünk, vagy ez a ezüst rúd. Ezüst érc. Jó, mindegy. És ezt ha... Jó, mindegy. Most engedjük ezt el. Javítsuk meg a cuccainkat. Húha.
Jó. So long. Csinálunk egy mentést. És kell keresnünk egy gyors utazós cuccot. Looking for something unusual. Hogy örül magának, hogy fingott egyet te. Este nem, olyan 5 órától már nem streamelek, mert aztán asszony hazajön. És most úgy egyeztünk meg, hogy hát ugye most én nem dolgozok, ő dolgozik, és amíg ő dolgozik, addig én nyomom. Úgyhogy ja, este most nem. Hol a ló? Gyere már ide! De most megpróbálok azért haladni vele. Tehát azért most egy 3 órát biztos beleteszek, ha nem többet. Ha meglátjuk, meddig lesz kedve. Jaj, hova megyek? Itt van a főnök úr. Jaj, oké, Bazsi. Hát meg ugye YouTube-ra töltöm fel, ahogy tudom. Csak ugye ott sok idő, tehát ott kell neki azért egy 10-12 óra, mire ezt a ugye ilyen 3-4 órás tartalmat akár feldolgoz HD minőségbe. You know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holier-than-thou bugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have him release Dandelion and be done with it? Too suspicious. Think about it. Menga disappears, then shows up with a scar on his face to release Dandelion. I suppose you're right. Zoltán, te ne gondolkodj inkább. Priscilla, what are you doing here? Some child brought a note from Dudu. The convoy will leave at dawn. May I stay Oh, with you? tehát ő az üzenet. Aha, OBS-sel, jaj. Worrying about Dandelion. Hát ugye megy egyszerre a stream OBS-sel, meg ugye a felvétel is. Gotta watch the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Even go. Let her stay. Az én mucimnak mikor szorulása van. Like my mutsi when his guts knotted. Ennek amúgy valami baja van ennek a csajnak, én attól félek. Jó, maradjon, de itt valami gyanús. Itt szerintem valami árulás van, vagy nem tudom. Not much happening just yet, and there may be some time before it does. Well, how about a game of Gwent? Nem, most nincs kedvem játszani. Don't really feel like it. You two play. All right, you know the basics, that's clear. Hát ugye kell hozzá egy PC, jó lenne, ha lenne egy PC vagy egy laptop, ami tudná renderelni a cuccot, meg ugye capture card. Azt talán úgy meg tudná, de hát ezek ugye, ha nincs PC, már bukta a dolog, ha van PC, akkor kell egy capture card, és akkor jó vagy. Zolikám. Jajjá. Ha jó a laptop és tudja renderelni a cuccot, tehát felvenni és streamelni is, ezt majd teszteld le, vagy lehet már letesztelted, akkor egy capture card kell, aztán meg is oldottad a problémát igazából. Bár nem olcsók a capture cardok. Nekem nincsen sajnos, de majd egyszer. De hát ugye egyelőre most nincsen rá szükségem, és nincsen konzolom, se streamer PC-m, úgyhogy... Szóval nekem a gamer PC-n... Ez elmenekült? A gamer PC-nről megy. Mit mond? Na
Várj, először ezeket ki kell csinálni. De mennyien vannak? Méghozzá nem is kis szintűek. Az a nyelv. Ez már egy rendes csata. Na. Hoppá! Azért az oltámra oda csapunk rendesen. Ez meg csak áll egy helybe. Azért ezeket ki kéne lootolni, nem? Nem lehet őket kilootolni? Dehogy nem. Ilyenkor nem lehet megnézni? Na mindig felvesszük. Hát a kardokat nem vesszük fel, mert szerintem ugyanaz. A pénzt azt mindenképp. Nem tudom meg hol van. Ja. Azért mondom, hogy a pénzt azt fölvesszük, az kell. Jó, és most utána kell mennem. Itt a lovam. Shit, lost him. Gotta look for tracks. Road through here. Run, Roach. Come on now. Hol van? Itt van a nyom vége. Horse was carrying a heavy load. Giddy up. Erre kell jönnie. És nem látok nyomokat. Na, itt. Go. Ezek mi? That's it, Roach. Kicsit túljöttem. Bazeg, miért nem kapcsoltam ki a Facebookot? Faster.
Hey there. Itt erre jött. Ez az úton nem tudott menni? Véletlen. Hoofprints. Gondolom erre. Vártok egy pillanatot, kilépek a facebukból. Anyone ride through here? 2 men, one slung over the saddle like a sack. Aye, something of the kind dashed by. Turned left there. But 'twere a wench she were carrying, swear it on me head, squealing and wailing so. Never seen one like him before. That's it, Roach. Come on. Ja, azt hittem Looks nem. like it might have started limping. Chop his legs off at the knees. Didn't even know what he was after. Think someone let something slip. A big whoop. Hey, you! What is it? You tell me! One of them hunters barged into our hut, turned us out before we could so much as fart in protest. There another man with him? Tall, dark-haired? Aye. Szia Rida, jajjaj, nyomjuk a Witcherkedést. Mi újság? Dandelion. So, Hunter's barricaded himself inside? There another way in? Truth be told, there is. Want to get rid of this hunter or not? Honest? We'd see you all gone. But he'll do for a start. Here, the key. Cellar door round the back. Thanks. Sit there. There, I said, and shut it. All right. But what then? How long do you think you've been keeping in this hut? Quiet. Don't worry about me. I'll be quiet. Na, But those nyisd ki. halflings, you can't trust them, you know. Once I saw one of them. Ouch! And now can I be sure? Not like I really have a choice now, do I? Nem mondjatok semmit. Semmit nem kell mondani. Nem kell mondani semmit, jó? De ez a legjobb játékosokkal is előfordul. Tehát ez normális. Előfordul, figyelj. Sit there. There, I said, and shut it. All right. But what then? How long Figyelj, én ebben a játékban a legnagyobb ellenségem önmagam vagyok. Szépen óvatosan, másszál le, Witcher, mert ez nagyon magas. I'll go with you. Not like I really have a choice now. Úgy. There'll be no trickery along the way. I could wring your neck like a fat hen. Minden is van itt, csók. Yeah, but I also realize you won't. My course is worth nothing to you, whereas a lot. Na itt felmegyünk, aztán mindjárt 100 csöpörbe lépünk. Jó, menjünk fel. Boy, you've made a wise choice. De nem erre kell jönni már. Might not be more than De erre kell jönni. but tomorrow. Quiet. I thought we heard something. What? No, you see, me and Dags, we don't. Figyelj,
Ez valami boss, vagy nem tudom. Ez kivéd minden ütést. Az anyád. Az anyád. That's enough of that. Ez keményebb volt, mint a többi, na, mondjuk azt. Szavasz te! Hát téged kereslek már egy 2 epizód óta, 2 YouTube videó óta. Bánat vigyen el téged. I had him just where I wanted him. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. What's... Come on, we'll talk outside. Az oktatás megy, Rida. Na, hát az kellemes. Priscilla! What are you doing here? You all right? You had me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this lass to thank for his racing after yous. She chivied and chivied. Shame you arrived too late to see us hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Geralt. Dandelion, I need to ask you something. It's important, so focus. Where's Ciri? Na, a lényeg. I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. De jó, én hát nem tudom, hol van. Hát ezért kerestük őt a félvilágon keresztül. Nagyon jó, hát ezt örülök. We were on Temple Isle, running from Horson's Men. Húha, most Ciris sztori lesz. Grab the bitch! Easy. De ez a Ciri, ez böszme amúgy. Ez Jézusom. Ez nagyon böszme. Szavaztok! Azt a kurva! Ha! Jó napot kívánok, mi van itt? De hogy el kéne menekülnöm. Na, én ezeket kinyírom. Hát ebből halál lesz. De csak azért imádok ezzel a Cirivel harcolni. De szerintem ezek örökkön jönnek. Bár nem biztos, hogy ne ez. Au! Na jó, menjünk. Szerintem örökké jönnek. Nem tudsz ugrani? Leave your horse! We have to! We're almost there! Jézusom, annyian vagy.
Aha. Hát milyen gyors már a csaj, gyerekek. Ez csak nyomni kell a gombot, azt meghalt mindenki. Dandelion! Na. Siri! Siri? Sehova tűnt? Játok képes ilyen teleportálgatásokra. One minute we were pulling off the heist of the century, the Mm. next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story. But I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. That all you care about? The ballads this'll inspire? Egos swell a bit lately? Getting more and more selfish with age. What is that about? It's about Ciri. Why would I ever worry about her? You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Na, miről van szó? Ó, ezt már láttuk. You get it from Horson? Whoa, Ciri. Ja, hát ez a miénk, persze. Én azt hittem ő ad nekünk valamit. Got to be pretty furious. Ciri ever tell you what this is? And Horson, why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Horson had access to the mages who could fix it. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well, I know the words. Szerintem most elég jól haladtunk a sztoriban amúgy. No, they were Elven. Ciri was constantly repeating them to herself. Probably not to forget. Went like this. Vafile Elaine, Kiadmil Foli. Gladev Dorn Ep Tanaid, Bundro Isne Iakas. Doesn't mean a thing to me. Even less to me. She slipped away again. I was so close. She came here from Velem. Somebody there helped her, apparently. Maybe she went back. Doubt it. Talk to the Baron there. Ja, fordíthatták volna. Hát gondolom majd lesz értelme. Vagy nem tudom. Looking into traces she thinks Ciri left behind there. So, Skellige? Skellige. You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Dandelion. I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I'm owed. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks. Na hát akkor Cirit megint nem találtuk meg. Gratulálom. Megkezdheted a velem kiegészítő küldetésének teljesítését. Ja, jó. Jó.
Na hát akkor ez jön. Keress egy Skelligére tartó hajót. És hova megyünk? Ide. Ez közelebb van. Tizenhármas szint. Ja, szerintem úgy kb. Most vagyunk a játék felénél. Köbö, szerintem. Vagy nem tudom, majd kiderül. Most kicsit úgy tűnik nekem, ha a küldiket megnézzük, hogy nem tudom hol van az a Skellige, de hogy most itt ez a rész, ez így megvan. Tehát jelenleg. És akkor most megyünk az új részre, és akkor gondolom ott újabb küldetés. Legalábbis szerintem. Who's captain of this ship? Looking at her. I, her. That's right. I, a woman, 30-as szint messze van. Ja. Shocking as shit, I know. Need to get to Skellige. Not on this boat, you won't. Pay you well. The islanders live off plunder in the seas. Not willing to risk that. Akkor vagy meg. Nézzünk erre. Nekem egy igazi kapitány kell, aki elvisz engem. The eternal flame will burn away our sins. Hol a kapitány? Tengerész. Kulcs kell hozzá. You call this living, Witcher? No clue. Drinking somewheres, I reckon. Might always scrum. Itt kéne lenni, nem? Hát jó, akkor ezt engedjük el. Mondjuk nem így gondoltam. De rossz, amikor tüsszentened kell, aztán mégse kell tüsszentened. És mire ott vagy, hogy tüsszentened kell, elmúlik. Pedig már úgy rákészültem. Bors segít. Ja. Na, ez lesz a mi hajónk, én úgy érzem. Ha megtalálom a kapitány, persze. Matróz, egy sincs kapitány. Merre van a kapitányotok? A bánat vigyen el titeket. Senki nem mond semmit. Hol találom meg ezeknek a kapitányát? Valahol itt kóvályok biztos. Nem látom. Esetleg fent mondjuk. Itt van-e? You captain of this tub? What's it to you? I'm Skellige bound. Need to get there. Start swimming. Islanders, the black ones, all attackers in those waters. No one sails the route these days. Come on. Clans are ready to deal. Leave you alone if you do. Someone's done it. Gotta have. Not likely. Nem nagyon akar oda senki sem menni amúgy. Én úgy látom. A liar, a thief, and a bugger, that one.
Mindenki fosi. Where can I find him? In a pigsty most times. Others, the golden sturgeon. Na, most elmegyünk, valakit megkeressük, akinek szintén segítenünk kell, akinek majd szintén segítenünk kell, akinek majd szintén segítenünk kell. Ho, azt mondja, ho, á, ho, á. Wolverston, captain of the Atropos. So you want to know if I'm Atropos, captain of the Wolverston? Ez olyan részeg, mint az állat, ha jól látom. I need to get to Skellige. My Atropos and me, we're due to sail for Skellig, carrying grain, but that's our shush. Got any coin? Hogy ne lenne? 1000? Akkor nincs. Gotta get more coin. You sure do. For I won't even whip me horse in a bath without payment in advance. Csórók vagyunk. 1000? Bazzeg. Akkor most kéne mennünk a bankba, igaz? Tehát azt mondtad, hogy a banknak olyan boltos, és kiírja, hogy bank? Vagy nem írja ki? Tehát olyan a jele, mint a boltosoknak. Boltos. Hát itt nincs is több. Hol találhatom azt a bankot? Vajon? Mindegy, úgy is kell egy boltos, mert el kell adnom már egy-két felesleges cuccot. De azt jól kitalálni, hogy merre van a bank. Most pénzt kell gyűjtenünk. Well, well, look who's here. The white, how can I be of service? Kölcsön kellene? Az igen. Pénzt akarok váltani. Akkor itt van a bank. Ha! Ezt meg is találtuk. Ezt már szeretem. És most mi történt? Új tárgyat kaptál, korona. Ennyi? Hogy most mi van? Ezt most nem értem. Most ennyit kaptam? Vagy most nem értem. Várjál. Till next time. Hol van a pénz? Vagy hol van a... Vagy ezt nem vágom. Most mi történt? Most valaki tájékoztasson engem, kérem szépen. Most fogalmam sincs, mi történt. És ennyit kaptam? Tehát, vagy nem tudom mennyin volt, de nem sokan van. Tehát ez még közel sincs az 1000-hez. Hol van te? Ezért több mint 500. Te, figyelj! Adjál már kölcsön. I need coin. Guess I have to take out a loan. Of course, I'll arrange it right away. Just like that. Lady Yennefer of Vengerberg long ago declared herself Providenttől felvesszük a kölcsönöket, gyerekek. Hát ez van, hát nehéz időket élünk.
Kaptam 100-at? Hát de nekem több kell. Adjál még kölcsön. Hát nem tudok. Az baj. Till next time. Ennyit adták kölcsön? 100-at? Hát... Naked. Greeting. Show me your wares. Jennifer, az is boszi. Igen, de ezt most miért mondod? Mindegy, eladok neki. Például itt ezeket el tudom neki adni, nem? Ennyi? Nézd meg te. Ezekért meg szart se kapok, tehát ez semmi. Alkimiás cuccokat adjak el. Mondjuk ez egy jó pénzt ad. Adjuk el. 752. Nézzük meg miért ad még jó pénzt. Azért is. 926. Jó, legyen ez. 1010. Mondjuk adjunk még el cuccokat, nem? Annyira miért nagyon úgyse használom én ebbe a játékba, úgy tűnik az alkimiát, szóval nagyon nem vagyok rátapadva erre. Aztán később meg, jaj, miért adtam el? Jó, szerintem nagyjából így jó. Csak hogy maradjon nálunk valami kis pénz. So long. Jaj, bele lehetne itt most menni, meg tanulmányozni, hogy pontosan mire tudsz, meg mit tudom én, csak ugye én a főküldit akarom vinni, tehát most, hogy én itt nagy izékbe belemenjek tanulmányozgatásokba. Mehetünk. Most már lejjebb fogom halkítani egy kicsit. Meghalljam, hogy te jön a sieles. Captain Wolverston never sails sober. The sea goes one way, Wolverston the other. Makes the rock unbearable. De marha sokba került ez a... Gyerünk, menjünk. Let's go. First, we must drink to the wind, to good fortune, and to the strength of my atropos. Anchors away. Na, utazásunk elkezdődött. Egy új valahova, fogalmam sincs hova egyébként. Jó éjszakát. Igen. Amúgy, de ezeket nem tudom, hogy hogyan lehet fejleszteni a megtévesztést, meg ezt a káprázatot, meg ilyenek, ezt nem tudom. Valószínűleg úgy, hogy sokszor fizetek, vagy nem tudom. Valami balhé van.
Fejezd már be! Nézd meg, a nyilasok lőnek. Azokat kell csípni. Látom, ezek kalózok. Fasza, hitani. Vászeg. De jó. Még a fejünkre is esett. Nagyon jó. És hol fogunk felkelni? Na, Skelligén végül is ott vagyunk, ahol kell. Ezért fizettünk 1000 koronát. Back off or I'll kill you. I'm not afeard of dying. Rob every corpse that washes up on shore? Taken from a corpse ain't theft. I'm a man of the Isles. I don't reap, I don't sow. The waves bring me my harvest. On the Atropos, were you? Yeah, thought the captain had a deal with you. With us? Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack? Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh? Agreed to meet a sorceress here. Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be Yennefer. Skellig. There's a witch at Kertrolda. Croc's guest. Could be the one you're meeting. Seen her? Know what the sorceress looks like? Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a Connect beast to hawker. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all. Yennefer's not all bad, once you get to know her. Take your word for it. Know the way to Kertrolda? I expect I'll find it. Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl port side today. Your sorceress ought to be there Na, too. hát akkor oda megyünk, megvan az úti cél. Thanks. So long. Nézzük meg a térképet. Csak úgy kíváncsiságból. Az anyám. És a főtérképen látszódik, itt még mennyi sziget van amúgy, hogy honnan jöttünk? Vagy hogy van ez? És próbálom betájolni magunkat amúgy. De úgy látom, nem látszik. Jó. Jó! Come on. Ez ilyen hegyes dombos, úgy látom. Vannak hegyek, meg minden. De durván néz ki. Ez tetszik. Nem is erre kell jönni. Várjál már. Ja. Csak annyira tetszett a táj, hogy annyira erre jöttem volna, de mindegy. Majd jövünk erre is biztos. Hova már? Erinyáljál.
Nem szeretek amúgy lovagolni, mindenben megakad. Our time amongst the living. Na nézzük, itt mi van? Hát ezt kit temetnek, vagy mi van itt? Az ki? You need not do this, child. I know, but I want to. No? Ők ismerik egymást. Tis madness. Such a young lass. Erna should be the one going. They shared a bed longer. Silence. It is her decision. De ő miért van ott? A lány. Kacag az élve. Ezt most nem értem. Nézd már, ki van itt. You look beautiful. Thank you. Nice to see you again. The eulogy. King Bran of Clan Twirsech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and Jó van, raid. Szulajmán, de rendben értjük. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day. Bokkoljunk neki. You smell wonderful. Geralt, we're at a funeral. You smell wonderful at this funeral. Skellige is its clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Caer Troll stand open to all who hail Bran of Clan Twirsech. Meghalljam a futát. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. Yeah. Come to the wake with me. Gladly. Feasts in Skellige, so predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah, nothing like the banquets mages attend. Remember the one on Thanet? You were there. How could I forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet.
Reading my mind again? What's more, I like what I see. Itt nagyon ezek, nagyon szikrázik a levegő ezek között. Did you learn anything in Velem? How about you? What have you learned? Something strange happened on Skellig a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause. As much as I respect your intuition, Na, hát akkor Ciri itt we lesz. need something specific. Evidence. I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. Wait, Wolf. Greetings, Krach. I shall see you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter Na, to discuss. akkor ezek ismerik egymást. Ezek kicsit ilyen vikingesek, nem? Vagy ezek azok is? I shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 hunts. 1000 vadászattok. Again, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I have something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. Na, megint át kell öltöznünk bohócba. Úgy jól néz ki nagyon ez a sziget, tetszik. Böszme jól néz ki. Nem ide kell jönnünk először, hanem a ruhát kell magunkra ölteni. Hogy jól nézünk ki. Anyád, de jól néz ki. Ott a sidő, a malac, nézd meg. Elnézést, de jól néz ki. Meg is éheztem. This has gotta be Yen's room. She always did like space and the luxury. Nagy könyveket kivesszük, hogy tudjunk olvasni valamit. Ezeket kell felvenni. Bánat vigye el ezeket a ruhákat. Itt jók vagyunk? Right. Just not something I'd ever wear. But what don't we do for our... Exactly is she to me? Hát azt feljövök. Micsoda? Hát azt szerintem nagyon felettem van az a híd, ugye? Jól gondolom. Ja, de fel kéne valahogy jutni.
Ugye milyen szép ruhám van? Maradhatna ez. De mindegy, előbb úgyis oda akartam feljutni. Nem is akarok gyors utazni, mert meg akarom nézni, hogy mi van. De ez most honnan visz fel? Ja, itt a feljáró. Hát azért nem a lóval megyek, mert az mindenbe elakad. Nézzétek ma milyen, úristen, állat. Ez nagyon állatul néz ki. Mondjuk jó messzi van, de mindegy, ezt végig el akartam nézni, hogy néz ki itt minden is. Na, itt van a bűvös híd, ide. Mondjuk azt a textúrát ott betölthetné, ha úgy van, de mindegy, engedjük el. Akkor arra ne nézzünk erre. Ezt nem tudom, miért nem tölti be. Na, betöltötte. Bran was a great ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. Introduce me. This is my friend Geralt, and this is Berna, widow of the dear de Özvegye. Hoppá. The Queen Mother. It's a pleasure to meet Anya you, Geralt. királynő. You must forgive me, but on a day like today, I'm afraid I cannot indulge in my penchant for long conversations. Why am I not surprised? Oh, Geralt. Geralt, what is that you're wearing? Didn't want to detract from your beauty. A man at a woman's side is an accessory. He should enhance her beauty. But I thank you for Hát de ezt adtad. We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. good thinking. I don't know what Krak wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? Örök bókolás van. What I think. We gotta drag their corpses out of the inn. So, what have you brought for the farewell feast? Milyen gyorsan. Geralt, there's something I've been meaning to ask you. Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't really know. Must say it suits you. Na, tetszik neki a szakállunk. Lady Yennefer. Sir. Greetings, Arnvold. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. Örülök, hogy találkoztunk. Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Krak on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. Na, VIP helyünk van. I asked them to. Wanted to meet the notorious Witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yalmer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Jó van, ciao ciao Bazsi, köszönöm, hogy itt voltál.
Ciao, ciao. And choking down a Szép stockfish napot. over there Köszi. is trick on Hindar. Forgive me. I remember our meeting all those years ago, but I don't recall your name. Névmemóriában nem vagyunk jó. Crack her da, and her big brother Yalmer called a Sparrowhawk. A Yal's daughter she is. Fat lot of good it does her. Ceres is jealous, for the one among us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feet Csak rá kell néznem a kamerára, hogy nem egy GLS futár. What do you think they spoke to Crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating, but I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. Milyen verseny, mert arról lemaradtam. Mire akarsz engem kihívni? So you in? If the Witcher's in. Geralt? Hát nem tudom, mit kell csinálni, de menjünk, nyomjuk. Gladly. What are the rules? Whoever pulls Hjalmar's axe from the stump at the top of the hill wins. Stray off the path and you lose. And here I was, ready to puke from all the boredom. Let's go! Ezt így most így egyből? Az igen. We're here. From this spot you must reach the top of that mount. At the summit you'll see the stump of an oak. Hjalmar's axe buried in it. Whoever pulls the axe from the stump first... Jó, hát akkor vegyétek úgy, hogy nyertem. I'm ready. You'll start when I sound the horn. Oda nézz, hogy futok. Hopp! Na mi van, bástyám? Azzánk, de gyors, ez jön. Akarodjatok előre. Hopp. Hopp, lent megy. Ezt lehet, hogy hülyén csináltam, és nem erre kellett volna jönni. Bazeg. Ezt szerintem a játék nem itt tervezte, vagy nem tudom, de mindegy, megvan. Letoltuk. Lenyomtuk a csajt. Bazeg, az élőben ezt nem csinálnám. Szerintem meghalnék, mire feljutnék ide. Lélegeztetőgép kellene szerintem, ha feljutnék egyáltalán. Hát szerintem ennek esélye se volt. I won, but only by a hair. Egy hajszája, ja. No such thing. There's winning and there's losing, and I lost. We best go back to the week. Let's. See the wakes in full swing. Lost sight of yous. Who won? I lost. Lost to a Witcher, Sparrowhawk. That'd likely happen to any of us. Enough of the natter, let's drink. Na, én is ezt mondom, ígyunk. Ígyunk. To Ceres. Bár úgy volt, hogy nem iszunk egy kortyot se, de mindegy. To Bran, may he want for nothing in the world beyond. To my beautiful companion. You've been great company. Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. Na, szobára visszük. Most ez hova megy?
Elnézést. Bocsánat. Allow me to introduce Geralt of Rivia, a Witcher. Geralt, Jarl Dona and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madman. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head, stick it on a pike, and piss down your neck hole. Enough! Time to settle this. Nagy balhé lesz. Oh, ha ha ha! Giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. Thought Skelliger's called a truce for feasts. I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hinder's fial bear. You don't scare anyone, Donor. Jézusom, fejezzétek már be! Szerintem itt nekem kell rendet tenni. Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the black ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils. Na jó van, azt hiszem most rugom szét a seggüket. Know what, Lugos? Just realized I don't give a damn about your hallowed rules of hospitality. Finally, some diversion. And here I was ready to Itt mindenki unatkozik, de majd adok én nekik, majd nem fognak unatkozni. Show us what you're made of. Move the benches. There's to be some gob slapping. Már ütöm is. Tír! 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 Fáfsz! Hallod, a bunyóba a legjobb vagyok itt a bunyóba. Ebbe a játékba, csak mondom. De átütlek a korláton, hallod? Dír, páf! Hát ez ennyi volt. You got me good. That were quite a wallop. Still seeing spots, room rocking like a leaky tub in a hurricane. We'll call it even then, as soon as you apologize to the lady. Don't hold it against me, milady. It's my deep conviction. Na ennyi. Hát így kell helyre tenni, így kell helyre tenni a helyi népet. No offense taken. Forget about it. That I like. And the knocking. It's what men do. Give me your paw, Witcher. Egy is szétvertem a képét, most meg kezet fogunk. It's a worthy one. Witcher, have a drink with me. Proof there's no hard feelings. And visit me at times, I insist. Lauren's been jabbering about bringing in a Witcher for that. Kísérteti át a világító torony? Húha, ez tetszik, ez érdekes lehet. Meet him for an ale in the tavern near Arenbjorn. Then you put a short jaunt to find me, so as we can knock back something stronger. Stronger! Sure, I'll knock one back with you, Lugos. Nothing wrong with having a drink in good company. I remind you we've important matters to discuss later. Matters that require a clear mind. I remember. Drink like you fight, and we're in for a good time. To Bran! To Jarl Madman Lugos and his madness. Nem azt gondoltam, hogy most fogunk inni. Forgive us. We should mingle, talk to some of the other guests. Yes? You mean to make your daughter a priestess of fire? What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been. Ha menjünk, ha mehet, az... Take it Ermien won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object.
The mask of Ouroboros. We'll need it. Come, Geralt. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. Jó, szóval valami maszkot keresünk, valami laboratóriumba, amit nem mond el egyelőre, hogy miért van rá szükségünk, de majd meglátjuk. Footsteps. Jé. Lopakodó üzemmód. Shh. Guards. Hide behind the tapestry. Sparrows chip, while starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble, and cranes whoop, whereas peacocks screech. Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. That's all of them. What about nightingales? Ah, right. Nightingales croon. Mondom én, ezek között tuti lesz valami. Close. This'll be tough to open. Surprises never end. See the ravens? Hard not to. Ermian's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense... Mágikus aura, az komoly. Márton, nagyon szépen köszönöm a követést. Üdvít, jó reggelt, jó reggelt. Hát akkor innen nem megyünk. Bazeg, hogy tud abban a ruhában mozogni? Hát én tuti orra buknék. Pillanat. Kaluperrin, tessék. Hello? Igen. Oké, köszi. Aha. Szia. Srácok, egy pillanat és jövök, jó? Addig nyomok egy kis reklámot, mert itt jön a GLS futár. Szóval Mártonnak nagyon szépen köszi a követést. Hello ZT. Úgy látom, hogy ti ismeritek egymást. Egy pillés jövök. Hello mindenki. Na hello, ezt a videót azért látod, mert éppen szünetet tartok. Ami annyit jelent, hogy már nem bírtam tovább és elmentem WC-re. Kimentem egy kis nasiért. Überfontos telefonbeszélgetést folytatok. A szerelmemmel tanácskozunk. Vagy éppen esik a hó és mindenképpen meg kell néznem. Szóval addig, hogy ne unatkozz, ugorj fel a közösségi oldalakra, keres rám Witcherek néven, és ne felejts el rányomni a követés és feliratkozás gombra. Ha ezt mind megteszed, mire visszajövök, nagyon-nagyon boldog leszek. Tehát megtalálsz a TikTokon, a Facebookon, az Instán és a YouTube-on. Ha még ezek után sem vagyok itt, akkor valami nagyon-nagyon fontos dolgom lehet, úgyhogy addig én azt mondom, hogy meditáljunk. Hívása fontos számunkra, ezért kérjük tartsa a vonalat.
Na, mehet is tovább. Közben hoztam egy kis kávét. Go. Olivia, being romantic. Na most mi van? Menjek el műhelybe. Jó. Megyek, főnök, azonnal. De nem minden. Amazing how a hobby can render a man mysterious. Bazdmeg, itt tuti lesz valami. Especially a druid. Must be a real nature lover. Had one at Kaer Morhen. Please. Most már lehet hangot adni rá. Looks alive. Had one at Kaer Morhen. Please. A hunted loose an arrow if he saw that in the woods. Looks alive. A basin of water. For teleprojection, a reflection of Ermion appears on the surface. Supplicants speak to it. Akkor beszéljünk vele. Nem tudom, mit lehetne itt még. Ott az ajtó esetleg. Ennyi. Are you all right? Cut myself. The door's locked. Hopp, szerintem megjött a druida. They're alive. Yen, watch out. Monsters. Feel it. Come closer. They're everywhere. Bazd meg. Bazd meg. Damn, you're ugly. Strange. Azt a kurva. No. To my mind, it's the sense. Jó, azért sokat nem sebeztek azért. Gondoltam, hogy lesz még egy. Na, melyik jön?
Még valaki? Tudom, az őzikék nem fognak megtámadni. Mi van? Szédülök, meg ilyenek? What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermion. Szóval nem is voltak élőek. Szóval behalusztuk. Viccesen nézettem ki amúgy, ja. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. Ennyi. Let's go inside, Geralt. I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. Our dear druid's laboratory. We must search it thoroughly. The mask of Ouroboros must be here. A maszkot kell megkeresni. Pinecone. Didn't expect this. Wondrous world of insectoids. Ritual plants. What do you know? Raymond Marlowe. Child skull. A biography enhanced. Looks like Ermion places something in the statue's hand. What do you say we give it a pine cone? Nothing. Próbáljuk meg a koponyát. So, statue, how about a skull? Semmi. Guess you're no indecisive prince. Need something else. A goat carved out of linden wood, signed to Uncle Ermion. Little Ciri's handiwork. That's what she called him when he was her tutor. A sword in a stone. Things begging me to pull it out. Hát ez nem megy. It's not in the stone, don't you see? It's held there by a vice. Laboratory worthy of an imperial alchemist. Goes in for light reading, too. The Corpse of Novigrad by Sasha Hadi. Woven triple mead. Pipa. Seems Ermion has real tobacco brought in. Van még valami. Letter bearing Ermion's seal to the druids. Warns them about you. That Skellige's tales about the wild hunt. The islanders believe the wraiths Próbáljuk sail meg on a akkor a long ship szobornak a built of the kezében. claws Várjál, of dead a men. térkép. Look at this. A detailed map of the northern kingdoms. Even shows spheres of influence over the ages. Out of date. Let's try again. How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Ennyi. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. I have a sneaking suspicion the mask will be in here. Ó, itt a maszk meg valami. Mögötte. Nagyon jó, nagyon jó. This is it. Ők nem látják, hogy ott van valami mögötte? Mert én láttam egy pillanatra. Ott röfög valami. Egy medvedisznó ember valószínűleg. Na bazd meg, ez hogy győzünk meg? Mi az Isten vagy te? Bazd meg. Tudom befolyásolni?
Nem túlságosan. Jó, most megsebzett. Azt akartam mondani, hogy nem túlságosan kemény, de nincs. Nyugodj meg! Ez ennyi lett volna. Húha. Tudod, hogy keressek kiutat. The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. Nyomjuk. Hold on tight. Damn. I tore a hole in my dress. Wait a minute. I must mend it. So, please, I'll enchant a needle. Bezeg, de jó lenne, én is tudnék itt takarítani. Itt valami romantik lesz. Úgyhogy a kisfiúk és a kislányok fogják be a szemüket. Lehet, hogy romantik lesz. Valahogy tudtam. Wait. For what? We must talk to Croc. Why? Think he misses us? Because I missed you. A gyertyába nem ám bele előksz, azt begyullad a haja. Oh no. I missed you too. Mi van? When are you gonna finally burn this piece of junk? My heart couldn't take it. Az igen. So many memories. Damn it, Geralt. Do you have any idea how much they cost? Come here. Ez olyan engedélyezi a Twitch? Bár gondolom játék, szóval csak nem lesz belőle baj. Yen, let go of the mane. I know you. I let go, you throw us off. Don't even try. Gondoltam egyébként, hogy lesz valamilyen jelenet, mert a játékban végig voltak ilyenre utaló jelenetek, úgyhogy... Na hát úgy látom, Geraltunk boldog. My, oh my. Missed you. Úgy látom, a nő is boldog. Missed you too. We ought to get back to the wake. I must dress. Turn around. Croc and Crates asked about you. We went out. For a breath of fresh air. The claimants to the throne will step forth in a moment. Heed my words. There is no greater act of valor than to fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. Words of uncommon beauty. We thank you. We'll take them to heart. But now, let's begin. The
have seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. A king Ott must már be valaki nagyon wise, részeg a háttérbe. a king must command respect, a king must have bollocks. With no lack of men. Those who feel worthy of the throne of Skellige, step forth. Tedd le a konyhakést, te is. My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. May the best man or woman win. És mit fognak csinálni? What's got into her? She's your daughter, is she not? Now I know why she said she'd sail to Speakerog. Ah, children. The older they grow, the more trouble they are. Come with me. All the more essential we talk. De most lesznek a lényegek, úgy látom. How was it, Geralt, when Ciri was nearing womanhood? I remember well her nan, her mother, what they were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Tehát Ciri eléggé önfejű volt. És irányíthatatlan. No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble, and you seek her. That's right. If you require aid, gold, ships, anything. Na, ez egy jó fej faszi. A pénz kéne. Sok. And I know the lass lives. I'm sure of it. When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. I'd mark such a storm. Magic anomaly on Ord Skellig somehow related to Ciri, or so Yennefer believes. It's my strong suspicion, but I can only know for certain by examining the site. I saw the twisted forms right on. Eltorzult alakok, druidák épp, hogy csak kordában tudták tartani. Explain to me, Yennefer, how Ciri might have caused this great catastrophe. I'm intent on learning that very thing, which I will do as soon as Ermion stops hindering my investigation. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Ard Skellig's my isle. You've my permission to investigate as you see fit. Na, zsír. Legalább támogatásra No lelünk. need. I swore an oath once. I aim to keep it. Anvol! Tell the druid I must speak to him. At the usual spot. Úgy nem fáznak abba ott fent abba a hidegbe, abba a rövid ruhába? My children. You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Unthik. Set off and has yet to return. Tehát megyünk óriást ölni. That she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed.
Giants. They've been extinct for ages. Anyone actually seen the one on Undvik? Aye. Dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordalachir. Szóval van egy óriás, aki elüldözött mindenkit a szigetről, úgyhogy szét kell csapnunk, gondolom. An unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Oskar, the village. But that many lads should have killed the giant long ago. Thus, I thought to ask you. You should start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. Think she might need my help? You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Ulrich further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Akkor mi leszünk azok a szakemberek, úgy érzem. Who will explain why she's mistaken. She just might come to a senses. So yes, I ask that you explain things to her and bring her back. Jó van, bízd ide. If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. I thank you. Now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ardskellig. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krag. I will see you later. Jó lenne nekem is egy ilyen képesség. Na, jó van, srácok, most viszont arra gondoltam, hogy én mára befejezem a Witchert, mert megéheztem. Elmegyek enni, ebédelek, bár lehet, hogy ahhoz még egy kicsit korán van. Aztán jövök vissza valamilyen streammel, még nem tudom milyen streammel, de valamivel jövök vissza. Úgyhogy YouTube-ról el is köszönök. Srácok, nagyon szépen köszönöm, ha megnéztétek ezt a videót, hamarosan találkozunk egy újabb Witcher résszel. Addig is lehetek jók és vigyázzatok magatokra. Ciao, ciao, szevasztok, hello.